egész Olaszország nevében boldog karácsonyt kívánok! Azokban a napokban megszabadul Júda, és biztonságban él Jeruzsálem. És a várost így hívják majd, az Úr, a mi igazságunk. Halleluja! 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 Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Lukács könyvéből. Jézus ezeket mondta tanítványainak a világ végéről. Jelek lesznek a napban, a holdban és a csillagokban. Az emberek megdermednek a rémülettől, miközben várják, hogy mi történik a világban. A mindenség összetartó erői megrendülnek. Akkor majd meglátják az emberfiát, amint eljön a felhőkben, nagy hatalommal és dicsőséggel. Amikor mindez beteljesedik, nézzetek fel, és emeljétek föl fejeteket, mert elérkezett megváltásotok. Vigyázzatok, hogy el ne nehezedjék szívetek tobzódásban, részegeskedésben és az evilági gondokban. Így majd nem ér készületlenül benneteket az a nap. Mint a csapda, úgy csap le mindazokra, akik a földön laknak. Virrasszatok hát, és imádkozzatok szüntelenül, hogy megmeneküljetek attól, ami majd bekövetkezik, és megállhassatok az emberfia színe előtt. È una gioia per me essere qui presente. Nagy öröm számomra, itt lehetek. Siamo nella prima domenica dell'Avvento che già comincia a proiettare il nostro sguardo verso il Natale. Advent első vasárnapját ünnepeljük, és már a gondolataink karácsony ünnepe felé szállnak. Però le letture della Messa, come pure quelle delle ultime domeniche, si riferiscono piuttosto a immagini, diciamo, di spavento, di tremore. Il Signore parla della fine del mondo quando questa realtà che ci circonda sarà sconvolta. Az olvasmányok azonban nem annyira karácsonyra, hanem, ahogy az elmúlt hetekben is az egyházi vége felé, a világ végére utalnak, kicsit ijesztőek, és a minket körbevevő valóság majdani összeomlásáról beszélnek. E questo può far entrare anche noi un sentimento come che stiamo vivendo una realtà che ci sovrasta, che ci fa paura. Però il Vangelo invece lo dice in un altro senso, dice sì, ci sarà questo, però è il momento in cui il Signore manifesterà la sua potenza, il Figlio dell'uomo verrà sulle nubi, chiamerà gli angeli e dominerà tutti questi elementi. Tehát ezek az olvasmányok, a liturgia bizonyos értelemben tényleg félelmet kelt bennünk. Ugyanakkor az evangélium egy másik hangot is megüt, amikor is arról beszél, hogy akkor majd eljön az Úr, és nyilvánvalóvá válik az ő hatalma mindenki előtt. La storia del mondo non è fuori del piano di Dio, anzi, nella storia del mondo si sta già realizzando il regno di Dio che raggiungerà certo la sua pienezza alla fine dei tempi. Az emberiség történelme, a történelem, amelyben élünk, nem esik kívül sosem az Isten tervein, szándékain, és így majd az Isten akarata szerint fog beteljesedni a világ végén minden.
Ora l'immagine che dà più speranza e ci fa più capire questa presenza del Signore è proprio questa, l'immagine del presepio. Ha keressük, hogy mi az a kép, ami leginkább megérteti velünk az Isten jelenlétét ebben a világban, azt kell mondanunk, a Betlehem látványa ez. Questa rappresentazione dell'evento centrale o iniziale della nostra redenzione è quello che dà la luce e dà speranza a tutta la nostra vita cristiana. A Betlehem megváltásunk kezdete és középpontja felé irányítja gondolatainkat, és ezért fényt és reményt ad, az Isten jelenlétét bizonyítja ebben a világban. È stato certamente il genio religioso, il genio spirituale di San Francesco d'Assisi, di capire che vedendo con i nostri occhi l'immagine di Gesù, della Madonna, di San Giuseppe, dei pastori, degli animali, ci fa capire come il Signore è vicino, è venuto ed è vicino a noi. Valóban Assisi Szent Ferenc ötlete, a Betlehem gondolata egy zseniális gondolat, vallásos zsenialitással érzett rá Szent Ferenc arra, mennyire közel hozza hozzánk, és mennyire bizonyítja az Isten közelségét a pásztorok, az állatok, a betlehemi jászol, Szent József, a boldogságos szűzanya látványa, az Isten közel van. Néha hallunk híreket innen-onnan, hogy vannak egyes csoportok itt-ott a világban, amelyek nem akarják többé látni a Betlehemet maguk körül. Igyekszünk a Betlehem jelével fölhívni a figyelmet arra az igazságra, hogy az Isten szeretete közénk jött, megtestesült. E sono contento di essere qui come nunzio, quindi rappresentante del Santo Padre. Örömmel vagyok tehát itt, mint a Szent Atya képviselője, apostoli nuncius mi voltunkban, és örömmel áldottam meg ezt a Betlehemet, hogy ez a kezdeményezés nem csak Magyarországon, hanem az egész világon ismert már a Betlehem állítás szép szokása, amely hitről, örömről és reményről tesz tanúságot, hitet, örömöt és reményt üzen másoknak. Verbum caro factum est, il verbo eterno, la sapienza infinita increata si è fatta carne, piccolo bambino, membro di una famiglia umana, membro dell'umanità. A hit évét hirdette meg a Szent Atya néhány héttel ezelőtt októberben, és most a hit évében vagyunk, amikor különös jelentőséget kap mindaz, amiről eddig beszéltem, és a Betlehem fölállításának szokása, hiszen ebben az évben különösen is tanít bennünket arra a hit igazságra a Betlehem. Verbum caro factum est. Az ige testé lőn, és mi köztünk lakozik. Kisgyermek lett, az Isten családtag lett, valóban ember életet élt. Az Isten közel van hozzám, és ezt üzeni ez a Betlehem. Azt kívánom, hogy valóban legyen hozzám közel az Isten, és a Betlehem állítás szép szokása ne valami külső dolog maradjon csupán, hanem legyen az életünk, legyen az imádságunk indító, és legyen imádsággá, sőt a családjaink mindennapjaivá az, amit a Betlehem jelent számunkra. Az Isten közel van. Én is szent adventi készületet, aztán majd szent szép karácsonyi ünnepet kívánok, és biztosíthatok benneteket, hogy az imádságainkban jelen lesz ez a közösség, sok kegyelmet az adventi készülethez. Laudetur Jesus Christus. Amen. Accipite et vivite ex Deo omnes. Hic est enim carice sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur, in remissione peccatorum, hoc facite in mea commemoratione. Per nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Angelic
Santo